Nem szabad ez. Főversenyből úrnak jelentem, a Tiszánál önkéntes tűzoltó 1-es férfi 1-es raja a visszaszerelést befejezte. Igen, rendben találtam. Kérek engedélyt a feladat végrehajtására. Figyelem! Kis motorfecskendőről, osztott sugarat szerej, osztó a második B-töblő végén, táplálás patakból. Figyelem! Szívó szerej! Fogja két kézen, összefogja. Össze kell fogni a kapcsolat. Tudják, hogy fogni kell a kapcsolat. Tudják, hogy ki az a példát? Össze kell fogni a kapcsolat. Mindenki, fogjátok össze a kapcsolatot. Nem szabad fogni, csak összefogja. Nem mindegy, hogy csak hozzáér, vagy összefogja. De aztán tiltja valami, hogy összefogják? Nem, csak nekünk szétesek. Hát figyelj, de... Jó, rendben van, de figyeljetek, hát... Meg szívók vannak. Ez 48-44. Ezek is szívók. Még most is azt mondtam, hogy mi az, aki most Abasár. Abasár Abasár után Tiszanának elsőleg. Én azt hiszem, hogy hajrá, Náma! Csinálj utána! csináltam valamikor, csak felé áll a sok út. Hajrá, Náma! Ezért szorossuk kanyarod, látod?